Nem. Nem most. Az állatos készül ma. Csináljam? Igen. Jó megy a Pinky? Igen, megkamerázok. Ilyen szó, szaszki. Elpusztítottad. Hülye homlokkal kell szép fejed. Figyelj, figyelj. Figyelj. De te fejtetőd, de... Leszarom! Csitolok! Ha? Láttad? Szemem belefűnt a hódra. Figyelj, a telefon képernyők. Ez a telefon képernyő. Ez belül Samsung. Úzsító. Meg akarom enni. Tessék. Úgy, mint a dohányban, hogy kívül fúsítod, de belül Samsung. Szaloncukos mi? Mint a betétek. Izé, elfordítva nem is látszik, csak nem csíkosban vagyok. Thanks. Na, mondd azt, hogy á. Oké. Kinek az a szám? Na, mondd azt, hogy á. Á. Add már ide, hogy majd így beletalálod a szüle. Segged alatt van. De kell! Hey! Van a köszönöm. Na, add ide. Ne! Most add vissza. Kell vissza a kezedbe, no! Most én zsölgyem számba. Na, körébe, de most már dob vissza. Hú, a nyelvét! A nyelvét találtam. Hagyjad, humma, hagyjad. A szájában Nem baj, köpj. Köpj ki, szétnyomjuk. Na, tök mi lesz. Megköszönöm. Nincs több. Fú, de már szétrágtam, Nincs de több. szar. De nincs több. Beszedítuk a nyomra. Csani, nagyon kellemetlen érzem magam. Nem voltak a plekon. Nem voltak úgy lennek volna létkeit. Ako tebe tako treba, nem treba. Ako treba. Ako tebe tako Tako dobro. dobro. Szerintem rácumult, így kb. Az oldjupadik. Just do it. Hozd még egy szaloncukot.